legjobb leírása a Virsli úrnak. Itt van Virsli úr. Bármikor előhúzom, mindenki boldog lesz. Látják a varázslatot, fényképeket csinálják róla. Ezek hülyék. Bár mondjuk Abdul tényleg úgy néz ki, mint akinek a Virsli úrra olyan, hogy le kell fotózni. Sven! Kudozik, bárhol járunk. Az, hogy én mit szeretnék, az nem számít. Ő meg... Tudjuk nagyon jó, hogy mit szeretnél, Shauna. Mr. Virsli urat, ugyebár? Gondolkodtam azon, hogy miért akarsz együtt lenni egy olyan emberrel, hogy felesége vagy egy olyan ember, aki olyan fukar, mint az állat, és tényleg már egy idegenre megy, meg minden. Hát a Virsli úr, hát el van varázsolva! Minden fukarságot megér a Virsli úr. Lehetne 340. Nem tudom, nem szoktunk ilyet csinálni. Legyen 350. Már megint ez az alkulus. 350, megegyeztünk. De miért alkulsz benzinkúton, még mindig nem értem, hogy ez hogy? 4 centet! 4! Beletankol, mit tudom, nem tudom, galon az hogy van magyarul, 4 galont, 16 centet, 80 forintot megspóroltál. Wow! Oh my god! Wow! Akkor nem kérik az egyik szendvicset? Dehogy nem, maradjon minden. Akkor 11,64 lesz. Nem lehetne 50 cent a vége? Nem! 50 cent. Rakok még egy kis extra ketchupot, és sót az acskóba. Istenem, többé soha nem viszlek sehová. Nagyjából De nem értem, szóval akkor miért megy a McDonald'sba, vagy nem tudom hol volt, kajálni, ha nincs pénze, hogy fukar vagy, alapjáraton neked a biznisz! Hát ott a Virsli, Mr. Virsli, ugyebár a jó nagy Virsli. Akkor miért nem eszek állna a hotdogot? Hogyha amúgy is ez a bizniszed, akkor miért nem hotdogot eszek egész nap? Miért kell elmenni ilyen helyekre, nem értem? Hogy adok $10 kedvezményt. Ez igen. nem lehetne, hogy minden tételre kapjunk $5 kedvezményt? Mivel most vásárolnak itt először, adok 20% kedvezményt. Akkor mínusz $10 mindegyik árából? Nem, összesen 20% kedvezményt adok, így 327 lesz a vége. És honnan indultunk? 422. 327, 422 helyett. Rendben, nagyon köszönjük, Ket. Az igen! Szóval Csávó nem ez, hogy én azt hittem, hogy ezzel működik, hogy Csávó olyan bement, és akkor addig fenyegette a nénit, hogy jó, adok 20%-ot. Mi gondolom, be mögötte állnak a sorba, mögötte állnak, ahol is ezt meghallom. Na. 20%. Vagy csak megmutatta nekik, lehet az, hogy kivágták tőle, hogy megmutatták neki ugye Virsli urat, és hát ugye Virsli út, amikor meglátják, akkor ugye jön a varázslat, és ugye Virsli út, jó, oké, hogyha már 20, akkor legyen 20% leárazás. Így már lehet alkudozni, viszont mindenki az, hogy nem számít a méret, de mi számít a méret? Bemész a boltba és alkudozol. Mennyibe kerül ez a dolog? 100 000 forint, jó. Mi lenne, hogyha ezt meg tudnám beszélni kicsit, van egy jó dílem, hogy mi lenne, hogyha minden egyes centiért kapnék annyi százalék lárazást, ahány centi? Hát de már mi centi? Már egy a ruha, vagy már mi hogy centi? Ja nem a ruha, hanem hogy Mr. Virsli úr! Úristen, hát akkor itt minden ingyen van! Most lesz a 10 éves házassági évforduló. Valami különlegeset tervezek a feleségemnek, de nem akarok sok pénzt költeni, szóval $25 költségvetést engedélyez. De gondolj bele, hogy milyen volt az esküvőjük akkor. Mármint ténylegesen mind kipörgette egy játékautomatából a kis gyűrűt, odaadta neki, és tessék, életemben legtöbbet költöttem dologra, 500 forint. 500 forintot költöttem erre a gyűrűre, szóval jól tettem. És ennyi volt az esküvőjük. Kirakták tőle kis sörpadokat a kertbe, összeült a család, azt ennyi volt, kaját nem kaptak meg piát, max, hogyha hoztak. Először a buli felszerelésboltnál állunk meg, és már meg is van a stratégiám. Ha olyasmit veszek, aminek éppen nincsen szezonja, az gyakran olcsóbb. Nekem mindegy, milyen lufit viszek. Ha van Persze, tök mindegy, 10. évfordulós lufi, akkor miért nem vennénk egy olyan lufit, hogy boldog 80. szülinapot, vagy valami ilyesmi. Vagy boldog születésnapot? Hogy? Boldog karácsony? Ballagásos lufit venni a 10. évfordulóra, vagy mi? Ja igen, olyan dolgokat szoktam venni tőle mindig, amikor nincsen szezonja, és általában azt szoktam venni, szóval most a 10. évfordulónk van, milyen nagy vennénk egy karácsonyfát, vagy nem értem. Úgyis azt mondta, kell neki mindig azt mondja, hogy sose kell veszenek el virágot, vagy tessék, itt egy egész karácsonyfa. $12 jól hangzik. De a 750 még jobban. Az nagyon kevés lenne.
Látom, ez az utolsó rózsacsokra a boltban. Nem akar megszabadulni tőle. Ma csak ennyit raktunk ki, de van még rózsánk. Hátul? Igen. Őszinte leszek. Elég szűkös a költségvetésem. Mit szólna 850-hez? Jól van. 850. Csak ma. Kösz. De miért megy bele mindenki ilyen kedves dolgokba? Én nem értem. Hogy van az, hogy az jó, szerintem fixen kamu, de attól függetlenül nem ér, ez hogy gondolhatja komolyan vonatkozik, hogy bemész a boltba, ahol fix árak vannak. Hallod? Tudom, hogy ennyi az ára, de fele? Ha? Fele? És akkor felére elviszem. Na, léci. Sehol nincs ilyen. Hogy? Biztos, hogy szerzek tortát a feleségemnek, de még nem tudom pontosan hogyan. Tortát szeretnék. És még tortát is akar neki venni. Hát szerinted milyen torta lesz ez? Jó, figyelj, mi a legolcsóbb tortátok? Mit mondtatok? 25 000. Oké. Oké. Szerintem azt meg tudjuk beszélni. Van valami olcsóbb? Bárhogy kevés, nincs rajta máz, olyan van. Aha, oké, akkor tudtok olyat csinálni, és akkor mennyi? 20 000. Jó, oké. Hogyha nincsen rajta máz, akkor 20 000. Oké. És ha nem raktuk rá semmilyen cukorkát, semmi, csak így igazából csak krém van, meg biskóta. Ja, ez ilyen speciális kérés, külön meg kell csinálni, és akkor így ez így 15 000. Oké, már jobban hangzik, mint a 25. Mi lenne? Mit kéne még kivenni belőle, hogy mondjuk 3000 forint legyen? Mi lenne, hogyha mondjuk már az sem, hogy lejárt torta, már így nagyon régóta ott penészesedik a sarokba, az na léci, úgyse tudja meg marcipán. Az csak marcipán, megmagyarázom, csak hogy 3000, az elrohadt, oké, adjan. Szeretem a feleségem. A legtöbb férj nem is emlékszik a házasság évfordulójára. Ez a sok lufi mind azt mondja, hogy szeretlek. Happy graduation. 2-3 órát fönn kéne maradniuk. A szalvétán 16-os szám van, de biztos, hogy el is fog. Boldog születésnapot, boldog felmondást, boldog graduation. Ez a Mr. Virsi tényleg nagyon jó lehet, hogyha ennyi mindenen átmegy ezen ő 10. évforduló. Szóval a 10. azért mégis speciálisabb így, hogyha úgy nézed. 10. évforduló. És az van ráírva a dolgokra, hogy boldog 16. szülinapot. Ebből látszik, hogy nagy farokkal bármit elérhetsz az életben, semmi. Bárcsak lenne nekem is egy Mr. Virsli, akit fotóznak, meg majd jön a varázs. Kicsit meglepődtem, Rick biztos nem így csinálta volna. $25 kevés egy ilyen partihoz. Reméljük, Sóna boldog lesz. Jó, de mondjuk, ha belegondolsz, hogy ezek a barátai 10 éve most már csak hozzá vannak szokva, nem? Mármint 10 év után, szóval 10 év alatt csak hozzászoksz, hogy ő ilyen amúgy. Szóval érted, ezen nem lepődnek, hogy hát tudtam, hogy ez lesz. Csoda, hogy nem egy nagy izé. Jó, hogy nem a kertbe a fűben ülünk és számogatjuk, hogy hány pitmangot találunk, meg ilyesmi. Nem baj, legalább, hogyha ma nem is tanultunk semmi újat, egy dolgot az biztos. Tök mindegy, hogy mennyi pénzed van, hogy milyen kreatív vagy, hogy mit csinálsz. Ha van egy nagy Mr. Virslid, akkor teljesen mindegy. Ez csak egy ilyen kis pici videó volt, mindjárt visszatérek a videókkal, csak hát háttérben menne dolgok, de mindent megteszek azért, hogy visszatérjünk a régi kerékvágásba. Addig jók legyetek! Csá!